Ez azt mondja, hogy Marika néni, egy mama. Mi? Na, akkor ezt félretesszük. Ez az enyém. Várjál, mindjárt megnézzük. Ez Kata, ez a tiéd. Igen, Kata az enyém. Na, bontsad. Jaj, de szép kirakó. Lovas kirakó. Ezt tudjátok mi? Nem. Mit kaptál? Fénykép. Jú. Nagyon szép. Fényképez már le. Hát Azért. nem akarom lefényképezni. Akkor most csak tiédet nézzük. De várjál, most majd nézzük, hogy ez kié. Azt mondja, hogy... El tudod olvasni, Kata? Ezt tudom, ez apucié. Ez a tiéd, az is a tiéd. Az is a tiéd. Jaj, nekem. Jaj, neked. Milyen sok mindent kaptál. Igen. Az tié. Ez a apucié. Akkor apuciból csak ki. Ez a mit? Nézzétek, mit kap. Hát az micsoda? Heved már ki, mi az? Nem tudom, ki volt. Ez mi? A telefon. De ez a most Hát ezért be lehet akasztani, és akkor nyakadba teszed. Ajaj, micsoda telefonod van neked? Majd felhívlak. Na. Nagyobb telefonod van, mint a miénk. Nézzük meg. Látod? Várjunk, mutassuk meg Alice-nak. Alice, mutasd meg a tiéd. Hát az övé is kisebb. Ott van négy, csak hát a tiéd nagyobb. A tiéd a legnagyobb telefon. Megnézzük. Megnézzük, hogy ki. Nem, ez ugyanolyan, anyuci. Na, egyforma telautok van. Csak a tiéd lányos. Ja. Rózsaszín. Az anyuci és lányos. Fehér. Például. Megint mehet? Mehet. Meg ha megnyomod, nézzük csak, gyere, picikét. Bye-bye. Beszélj, hogy beszélj. Mondj, nem. Beszélj bele. Szia. Hangosan. Szia. De nem, hanem így beszél, így. Halló? Te nem jót nyomtál meg, biztos. Halló? Halló? Nem vállal, nincsen benne senki, mi? Mondd azt, szia. Most mondjál valamit. Szia. Szia. Ah, benne van valaki. Beszélj vele. Te. Szia! Mondjad. Hello. Hello. Viszonta. Mit? Kapcsolt ki. Hogy kell? Hát nem tudom, hol kapcsoltad be. Azon? Bye-bye. Bye-bye. Hello. Kikapcsoltad. Na, van még ajándékod? Ez apuci. Azt majd kibontom én. Ez ki? Nézzük a hátulját. Ez nem az enyém. De. Ez a anyucié. Tényleg? Nincs ráírva a neved. Írd rá a neved. Vagy anyuci. Hát én írjam rá. Hát az Jézuska. Nézd meg, a Jézuska nem tudott Ezért írni. keresem, mert nem tudom, hogy Jézuska, hogy hova írtam. Na, azon mit ír? Még meg. Itt van itt. Nézd csak anyuci. Ez a anyucié. Ja. Na, akkor ezt nézzük. Kovács Kata. Kata. Biztosad van rajta? Igen. Szerintem az apuci. Olvasd már el. Apuci. Kovács Kata. Tied? Elfelejtett. Olvastam mindent. Mi az, Katám? De már erre, hogy, mert pont erre van. Úgy fényképez már le, hogy szembe is valahogy. Hát én nem fényképezek. Csak a ruha ne legyen benne. Ja, videó? Te fényképezzél, én Nézd, fényképezek. most én nem... Nézd, apuci. Na mi az? Várj, még ének akkor.
ez? Hát de látom én messziről is. Az mi? Autó. Autó. És tudod, mivel lehet irányítani azzal? Mezirányítós autó? Igen. Hát csomagold már ki akkor. Nem tudom, hogy kell. Valahol biztos nyílik az a doboz. Azt a mindenit. Az hozta a Jézuska, amit rajzoltál neki a papírra? Nem, Nem? én másmit rajzoltam. Nem? Én úgy emlékszek, egy autó volt rárajzolva, nem? Ja, tényleg. Na ugye. Úgyhogy megkapta a leveledet. Beakadt. Beakadt? Azt majd kiveszem én. Úgy mindenestől ki kell venni. Na, kijött? Igen. Ezt kell levenni. Hát azt majd leveszem én. Vagy adod anyucinak, azt leveszi ő. És még mit szeretek? Várjál, mert nem tudom, hogy ez mi. Várjál. Négy csak? Oda van írva Kata. Akkor ez is a... Nem, az is a tiéd, Kata. Igen, Biztos nem az enyém? Nem. Az micsoda? Ez is az enyém. Na nézzük csak, várjál, nézzük, hogy mit ír. Anyuci. Ó, az nekem kellett volna. Ilyen pici, hát én kaptam ilyen pici. Ó, akkor bonts ki. De szép. Na, mi az? Más. Azt a mindenit. Az micsoda? Ki bontsa? Hát persze, hogy bonts ki. Ezt tudom, mi az ilyen gyurma. Nem mondod? De. Gyurmát hozol? Igen. És mit lehet vele gyurmázni? Ilyenek ezt. Csak ezt kibontsa valamelyikük. Anyuszika? Mit kapott anyuci? Anyuci, nézd, mit kaptál. Mit hozott a Jézuska? Nekem is kellett ilyen kirakó. Jó, azt a mindegy. Mi ez? Nekem is. Ez megvan hajdáklinek pollóban. Pollóban? Igen, ezt ki akartam volna. Ez volna az enyém. Az itt. Ez kié volt? Hát a te csomagodban volt. Jaj, de jó, nézd már! Ott volt az alján a gyurmáddal.